Sziasztok! Nem terveztem erről semmilyen videót, se semmilyen tartalmat csinálni, de végül úgy döntöttem, hogy mégiscsak megosztanám veletek, hogy az elmúlt pár napban mi történt. Az a helyzet, hogy nálunk a családi telken, tudjátok, van a panzió, meg a műhely, meg stb. Hát a műhely és a családi autónk teljesen leégett, és emellett apum megsérült és kórházba került. Amikor már hozzám is eljutott az információ, hogy mi történik, hát már amire kiértem a helyszínre, minden lángokba volt, tűzoltók voltak, önkéntesek, meg mindenki. Egyszerűen kb. 8-9 órán át küzdöttek a tűzoltók ezzel a katasztrófával, és amellett így az emberek is, meg mi is, amit tudtunk, azt segítettünk. Csak a filmekben láttam olyat, ami történt az elmúlt pár napban, és olyan rossz ezt a bejelentőt így megcsinálni, mert én tudjátok, mindig a jó kedvet és mosolyt szeretnék csalni az arcotokra, tehát úgy érzem, ez a hivatás, mint a YouTube csatornámon, de most ez megtörtént, és úgy éreztem, hogy muszáj tudatnom veletek. Mire sikerült mindent eloltani, akkor küldtem fel a drónt is, hogy nézzük meg fentről is, hogy néz ki a terep, meg mi maradt ebből, meg egyáltalán mi lesz ezzel a terv. Kicsit ilyen kilátástalan, mert óriási károk keletkeztek, anyagilag is, meg így ugye emberek maradtak munkahely nélkül, és így most pontosakat nem akarok mondani, és hülyeséget sem szeretnék mondani. A lényeg, hogy ez egy nehéz helyzet, és nem akarok semmilyen pánikot se kelteni, mert tényleg apumnak a két keze megsérült, és az arca is, de úgy néz ki, hogy a gyógyulási folyamat elindult, szóval fel lehet ebből nehezen, lassan, de fel lehet épülni. A leírásba tettem egy Facebook bejegyzést, amit apukám osztott meg így röviden a történtekről, és igazából oda behelyezte hát nem tudom, hogy a cégé vagy a magánszemély IBAN számját, tehát a bank fiókját, hogyha esetleg tényleg valaki úgy érzi, hogy szeretné támogatni a családomat, és ezt a helyzetet, ezt a felépülést, akkor tényleg nagyon, de nagyon szépen megköszönjük és hálásak lennénk, csak mondom, olyan furcsa ezt így kimondani, mert én tőletek nem szeretek, és soha nem is szerettem, nem is akarok kérni semmit, inkább én akarok nektek átadni dolgokat, adni, tehát jó kedvet, stb. Ahogy csak tudok, csak tényleg nehéz kicsit fogalmazom, szar ez a helyzet. De hogy még egy pici jó hírt is hozzak amellett, hogy apum is úgy néz ki, hogy fel tud épülni, már elindultak a folyamatok, hogy hogyan kéne onnan szétszedni a helyet, eltakarítani, rengeteg önkéntes, tehát munkaerő, minden. Zajlik a dolog, én is úgy hullafáradt vagyok, mert egész nap ott vagyok, és ezzel kell foglalkoznom, és na hát ez a videó is arra szolgálna, hogy én kicsit bejelentsem, hogy hát azért nem lesz időm most a YouTube-ban meg a videózással foglalkozni, nem tudom meddig, mondjuk azt, hogy pár hétig, nem tudom, meg kell értsétek, most a családom a legfontosabb, amúgy is a családom a legfontosabb, de most aztán pláne, úgyhogy nem tudom, hogy meddig nem lesz új videó.